75 éves a kínai népköztársaság. A jubileumi évfordulót hatalmas katonai parádéval ünnepelték Pekingben. Ezzel elkezdődött az aranyhét az ázsiai országban. Kína szerte tartanak ünnepségeket és látványos tűzi játékokat. A modern Kína születésnapjáról még a világűrben is megemlékeztek. Hatalmas katonai parádét tartottak kedden a pekingi Tiananmen téren, hogy megemlékezzenek az ország legfontosabb nemzeti ünnepéről. Több száz dísz egyenruhába öltözött katona vett részt a bemutatón. Pontosan 75 éve, 1949. október 1-én kiáltották ki ugyanis a kínai népköztársaságot. Az új állam megalapítását Mao Zedong jelentette be Pekingben, a tiltott város kapujának melvédjéről. Az addigi vezetés, miután elvesztette a polgárháborút, Tajvanra menekült. Az évforduló alkalmából Xi Jinping elnök beszédet mondott a kommunista párt központi bizottsága előtt. Szeretném kifejezni nagyra becsülésem valamennyi etnikai csoportnak, valamint a népi felszabadító hadsereg és a rendőrség tagjainak. Emellett szeretném kimutatni hálámat baráti országaink felé, akik törődnek a kínai népköztársaság fejlődésével, mondta az államfő. Hongkongban már késő este zenés, táncos műsorokkal és látványos pirotechnikai bemutatókkal ünnepeltek. Kedreggel Hongkongban és Makaón is felvonták a nemzeti zászlót. A népköztársaság kikiáltásakor előbbi még a britekhez, utóbbi a portugálokhoz tartozott, és csak a 90-es években csatolták a két országot Kínához. Még a világűrben is megemlékeztek a modern Kína születésnapjáról. A tajgonauták kedves üzeneteket küldtek honfitársaiknak. Nagyon büszke vagyok. A kínai űrállomás jól jelképezi a szakembereink folyamatos erőfeszítéseinek az eredményeit. Ez egyben megtestesítője hazánk modernizációs eredményeinek, és teljes mértékben demonstrálja Kína erejét az új korszakban. Nagy tapsot fellendülő űriparunknak, mondta egyikük. Már hivatalosan október 1-e a nemzeti ünnep, hagyományosan a hét minden napja, munkaszüneti nap. Ezt aranyhétnek hívják. Ilyenkor országszerte nagy ünnepségeket tartanak, sokan viszont utazással töltik el ezt az időszakot.